A 2010 és 2014 közötti balatoni fejlesztésekről szóló kormányhatározatot, mely 300 milliárdos pályázati támogatást jelentett volna, tavasszal visszavonta a kormány, mert a turizmus területén állami feladat és intézményrendszer átalakításról döntöttek. A turizmusfejlesztési koncepció új tervezetét már első olvasatban egyeztették az államigazgatásban. Jó hír, hogy ebben mintegy 20%-kal nő a balatoni fejlesztésekre fordítható uniós keret. A hazai forrás, ami a korábbi kormányhatározatban 20 milliárd, 24 milliárd forinttal szerepelt, ez szintén növekedne. A hangsúlyok egyébként megmaradnának, a környezetvédelem és a közlekedés fejlesztés az, ami a tervezet szerint jelenleg látható. Elhangzott az ülésen, hogy a fejlesztési ciklus pályázataira eddig 926 projekt érkezett, közel 290 milliárdnyi támogatási igénnyel. 134 projekt már el is indult, a Balaton kiemelt üdülőkörzet területén 51 milliárd forintot már ki is fizettek. Bóka István, a Balatonfejlesztési Tanács elnöke kiemelte, hogy az új koncepció sok tekintetben a korábbi programot veszi alapul. Amennyiben a hazai források ilyen mértékben és szinten tudnak teljesülni, az egy nagyon jó dolog. Egyébként a 18-21-es visszavonása után rengeteg IFK nevesítés már korábban is, és azóta is megtörtént. Tehát a balatoni program végrehajtása az gyakorlatilag töretlenül folyik. A tanácsülésén tájékoztatót hallgattak meg a térség vízgazdálkodását érintő kérdésekről is. Az egyik legfontosabb területe témakörben a Siócsatorna fejlesztése, valamint a tervezett vízszintemeléshez szükséges feladatok elvégzése. A közlekedésfejlesztési projektek közül kiemelendő térségünk lakói részére, hogy megoldódik az M7-es és a 71-es főút jelenleg neuralgikus becsatlakozása. Az akaratjai csomópont kapacitásának bővítését 2018 év végére ígérik a szakemberek. Az északi parton ez egy fejlesztésünk van. Amit említettem, hogy egy kicsit olyan erőltetett a csomóponti fejlesztés, hiszen ez egy létező teljes értékű csomópont, kapacitásbővítése történne meg, nem igazán illeszkedik az operatív program autópálya fejlesztési prioritásához, de mindezek ellenére ugye az illetékes hatáskörre bíró kollégáim, illetve hát nyilván a kormányzat, meg a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő ZRT beruházóként jelen levő cég, munkája abba az irányba megy, vagy viszi az ügyet, hogy ez gyakorlatilag úgy néz ki, hogy meg fog valósulni. A fizikai megvalósítás, ugye itt egy 18 év vége szerepel, a becsült érték egy kerekítve 9 milliárd forint, szerintem tartható lehet. Számos elképzelés is elhangzott még. Többek között a Balaton környéki vasútállomások állagára is fordítanának forrásokat, valamint a közlekedési rendszerek összehangolására. Az úthálózat és a vasútvonalak fejlesztése mellett a hajózás is egyre nagyobb szerepet kap a balatoni közlekedés biztosításában.